Mikor az ember az első daganatot meghallja, nagyon komoly hullámvölgy volt. De már a második után már az embernek lesz egy kis rutinja, akkor is rosszul esik, de már nem annyira. A harmadik után meg, akkor ennyi. Tehát én 17 éves voltam, amikor elkezdtem táncolni, kb. 35 éves koromig folyamatosan, akkor rettentő erős, gyomorosabb túltengésem volt. Kiderült, hogy van egy hasnyálmirigy daganat. Nagyon ritka. Percgyógyászat 3-as számú tankönyv, annyit írt Zollinger Elizon, a hasnyálmirigy jóindulatú daganata, Schlusspass. Ez volt 37 éve. Azóta irodalma van. Tehát rendszeresen jártam kontrollra, még annak idején is. És kiderült, hogy megint van ott valami. De ez a hasnyálmirigy, ez 2005-ben volt, ez már rossz indulatú volt, ez már rák volt. Nagyon jó gastroenterológusom van, és akkor mondta nekem, hogy hát már elmúltam 60 éves. Voltam már urológusnál, hát kiderült, hogy prostata, daganat, ott a rák újra. Épp Lengyelországba jöttem haza, amikor az urológus főorvos fölhív, hogy hát mikor hajtam megműtetni a vesémet. Mondom, hogy? Hát ott is van egy tumor, ez volt a világos sejtes veserák, ami megint nem túl szimpatikus dolog. Azóta folyamatosan jár a kontrollokra, onkológiára most már csak évente egyszer kell mennem, urológiára szintén évente egyszer, akkor kardiológiára szintén évente egyszer. Én mindenben tünetmentes vagyok, tehát sehol semmi. Magyarországon 80 000 új daganatos beteg van. Hál' Istennek egyre több a hosszú távú túlélő, a gyógyult beteg. Azt tapasztaltam, hogy nagyon fontos, hogy legyen egy összekötő kapocs a beteg szervezetek és a szakma között. Felismerték azt az orvosok is, hogy nekik is a képzett beteg, az együttműködő beteg az nagyon sok mindenben tud segítséget nyújtani. A gyógyszerkutatások, az új bevezetett terápiák, kezelések, én azt tapasztaltam, hogy nagyon nagy mértékben hozzájárul az életminőségnek a javításához, sőt, hát ki kell mondani, nagyon sokszor életet jelent. Én szerintem ugyanolyan vagyok, mint 30-40 éve. Jaj, akkor mint desszert nem beszélek, hogy szürkehályok. Tehát volt egy jobb, meg egy bal szürkehályok műtét, csak egy olyan. Meg egy lágyisérv is volt. Más nem, úgy emlékszem. Hálás vagyok, hogy élek. Mert tényleg ennyi ilyen kávária után, ilyen históriák után csoda. Volt egy orvos, aki azt mondta nekem, hogy maga csoda, hogy élek.